Ez itt egy LG KP502-es telefon, nemrég kaptuk. Felfedeztünk rajta egy kisebb zenehibát. Kisebbet csak így fogalmazok. Hol van zene? Utoljára játszott. Elindítom nektek. Következő. Innestől hallgassátok. Adóhivatal, vagy adómat fölemelje úgy annyira, mint a tenyészállás vásáron nyert nagy pikapos. Megkérem a mélyen tisztelt adóhivatal, ha adóm lecsökkentik úgy annyira, mint egy hangyafasza. De még mutatok nektek pár számot. Nem ez? Nem? Egyébként mindegyiket megmixeli. Ebből nem hallottunk még csak hibát. Nem hallottuk a hibát. Mert amit a zene, mert a telefon az egy profi mixernek ajánlott. Mondom. Egész KP502. Mit kell bele még többet? Köszönöm a figyelmet, ilyen telefon ne vegyetek. Szavaztok.